amíg a párt vagy a halál el nem választ. Nagyjából így álltak a dolgok a párkapcsolatok terén Románia kommunista korszakában, és a románok hálószobáinak intim élete kiemelt fontosságú téma volt a kommunista párt számára. A válásokra nem néztek jó szemmel a hatóságok, mert az akkori ideológia szerint a pároknak a szocialista család tökéletességét kellett megtestesíteniük. Ezért a szocialista Romániában egy válás súlyos következményekkel járhatott a karrierre, és nem utolsó sorban a társadalmi megítélésre. Ceausescu tömeges iparosítási terveihez jelentős demográfiai munkaerőre volt szükség, és nem utolsó sorban a népes lakosság nagyobb hadsereget is biztosított. A főtitkár vágya az volt, hogy a szocialista Romániának minél népesebb lakossága legyen, és a gyerekek a szocialista modell szerint alakított családokban szülessenek meg. Ezek koordinálása érdekében számos rendeletet adtak ki. Ezek közül is a leghírhettebb az abortusz betiltása volt, melyet a születésszám növelését célzó jutalmazási intézkedésekkel és a válás elrettentésével is kiegészítettek. Így alakulhattak ki olyan helyzetek, ahol sok család az összeférhetetlenség drámáját élte át csak azért, hogy ne szenvedje el a tökéletes, sokgyermekes családot vizionáló rezsim megtorlásait. Ceausescunak azon törekvése, hogy felügyelve a lakosság magánéletét, minél több új állampolgárnak örülhessen, 1965-ben kezdődött, nem sokkal a hatalom átvétele után. A háború utáni kommunista terror és rossz életkörülmények következtében a születési arány a 15 000-es küszöb alá esett a 60-as években. Ezért a főtitkár úgy döntött, beavatkozik a népességi kérdésekbe, hogy minél hamarabb megvalósítsa a demográfiai ambícióit. Az első radikális intézkedés a 770-es számú rendelet volt, amely betiltotta az abortuszt Romániában. További intézkedésként a fogamzásgátlók importját is megtiltották. Ceausescu tervei szerint 1990-re Románia lakossága el fogja érni a 25 milliót, 2000-re pedig a 30 millió főt. A főtitkár pontosan megtervezte az ideális szocialista család képét, amelyben a gyermekeknek fel kellett nőniük, és tovább építeniük a szocializmust. A nem kívánt terhesség veszélye, valamint a vadházasságok rezsim általi elítélése a férfiakat a fiatalon kötött házasságok felé terelte. A kommunista időszakban a férfiak többsége 20 és 24 éves kora között házasodott meg, míg a legtöbb nő 18 és 24 éves kora között ment férjhez. A kommunista család vonásait a román kommunista párt dokumentumai is rögzítették, amelyet a párt 1974-ben, a 11. kongresszuson fogadott el. A kódex szerint a családi kapcsolatokat a szocialista erkölcs elveire kellett alapozni, és a házastársak közötti kapcsolatoknak az egyenlőség, tisztelet, szeretet és kölcsönös bizalom elvein kellett alapulniuk. A család szerepének elsősorban nevelési jellegűnek kellett lennie. Az iskola volt a legfontosabb, ahol a gyerekek a társadalmi és életbeli viselkedési szabályokkal együtt megtanulják a munka megbecsülését, a haza, a nép, a párt és a szocializmus iránti odaadást. A párt feljogosítva érezte magát arra, hogy az emberek magánéletébe is beavatkozzon. Így a válás is nem kívánatos volt, amelyet az elvtársak elítéltek, és csak kivételes esetekben engedélyeztek. A válások helyzetét is egy rendelettel szabályozták, és módosították a korábbi jogszabályok válásra vonatkozó rendelkezéseit. A kivételes feltételeket nem határozták meg konkrétan, de figyelembe vettek bizonyos helyzeteket, amelyek eltűrt indokoknak számítottak a házasság felbontására.
Az elfogadott okok közé tartozott az egyik házastárs krónikus hűtlensége, az alkoholizmus, a családon belüli erőszak, a lakóhely elhagyása, a feleség házastársi kötelezettségeinek megtagadása, a házastárs börtönbüntetése, vagy a szexuális kapcsolat létesítésének képtelensége. A hűtlenséget vagy a családon belüli erőszakot azonban nem mindig tekintették megalapozott vállóoknak. Általában a súlyos eseteket fogadták el, ahol a felek már valóban nem tudtak együtt élni, vagy ha már büntetőjogi helyzet is felmerült. A szexuális kapcsolatok hiányát azonban már figyelembe vették, mivel azok nem vezettek gyermeknemzéshez, ami alapvető elem volt a szocialista demográfiában. Az elvált státusz megbélyegzéssel járt a kommunista Romániában, és ha a felek párttagok voltak, előléptetésüket is blokkolták. Sőt, a tisztségüket is elveszíthették, mert negatív példát mutattak a társadalomnak. A vállások elrettentéseként nagy összegű illetékbélyeget vezettek be a válni szándékozóknak. Ezért sok olyan pár létezett, akik már külön váltak, de éveken át halogatták a házasság törvényes felbontását. Létrehoztak egy békéltető testületet, amely nyilvános üléseken próbálta kibékíteni a házastársakat. A párnak akár 1 év is rendelkezésére állt, hogy átgondolja, eláll-e a vállástól. A magas vállási illeték mellett gyermektelenségi és az egyedülállók számára is külön adót vezettek be a házasságkötések még nyomatékosabb ösztönzésére. Az intézkedéseknek statisztikailag volt ugyan hatásuk, és a számok is azt mutatták, hogy a vállások száma jelentősen lecsökkent. Azonban ez csak illúzió volt. Sok esetben a már ismertetett okok miatt az emberek jogilag házasok maradtak, de a valóságban sokan ellenségekké váltak a lakáson belül. Néhányan csak azért maradtak együtt, hogy előreléphessenek vagy ne veszítsék el tisztségüket. Mások a megbélyegzéstől való félelemből, illetve a vállás költségessége miatt maradtak a házasságban, különösen kiskorú gyermekek megléte esetén. Az elnyomó rezsimnek sikerült ellenőrzés alatt tartania a vállási arányt statisztikai szempontból, a valóságban azonban sok család megosztottá vált, még ha nem is váltak el törvényesen. A rezsim bukása után ez a valóság felszínre tört, és véget vetett egy addig mesterségesen fenntartott helyzetnek. Ironikus módon a születésszám növelését és a vállások csökkentését célzó intézkedéseknek egy idő után fordított hatása lett a román társadalomra. A fiatalok egyre kevésbé érdeklődtek a házasság iránt, és az 1970 és 1981 közötti fellendülés után a 80-as évek szegénysége és társadalmi instabilitása ismét a házasságkötések csökkenéséhez vezetett. A rendszerváltás után a román lakosság a házas élet szempontjából is felszabadult, és 1990 után Románia Európa egyik legalacsonyabb házasságkötési mutatóját regisztrálta. A Ceausescu rezsim papíron elérte a célját. A statisztikák kisimultak és a vállások száma drasztikusan visszaesett, a szocialista család pedig kívülről sérthetetlennek tűnt. A zárt ajtók mögött azonban a diktatúra nem családi harmóniát teremtett, hanem több százezer otthoni börtönt. Egy nemzedék kényszerült arra, hogy elidegenedett házasságokban és elfojtott neheztelésben élje le az életét. Egy olyan rendszer túlszaként, amely még a hálószobák felett is át akarta venni az irányítást. Amikor 1989-ben a rezsim összeomlott, nem csak egy politikai rendszer bukott el, hanem sok családban is falak dőltek le. Az azonnal megugró vállási hullám egyértelmű bizonyíték volt.
Az állam által vizionált mintacsalád sok esetben csak megfélemlítéssel és szigorú törvényekkel volt fenntartható.